Mennyi lájkot ér meg, hogyha leveszem a póló? Minek nekem rendes izom a Donna Bolosó, jó? Olyan vagy, mint Pumpet Gabor, is vár a pornó. Lájkéhes vagy tessa mesa, oh no. Mennyi lájkot ér meg, hogyha leveszem a póló? Minek nekem rendes izom a Donna Bolosó, jó? Olyan vagy, mint Pumpet Gabor, is vár a pornó. Lájkéhes vagy tessa mesa, oh no. Kedvesebb is lehetnék, de régóta nincs rá okom, mert hazudozol, kipletykálsz, elferdítesz dolgokon. Globál problém lett a tény, hogy nyilvánosan oltogatsz, videókban pofázol és mindenkinek beugatsz. Te celeb vagy, nem mások, mindent tettél érte. Lájkoljad a profilom, azt visszamegy cserébe. Tegyél ki, léci, hadd jelöljenek páran. Celeb leszek végre, már mindig is erre vártam. Megjelöllek a képemen, plusz 10 követőt idehoz. Gomizd már, hogy erős lett, stíló vagy, meg minden cucc. iPhone-okkal fotózol, az betárcsázós telód van. Azt hiszed, hogy ettől lehetsz Facebookon a number one. Nem irigylem tőled, félreértés ne essék, miért engedik az emberek, hogy őket betethessék. Produktumod nincsen, pár selfie, aztán csókolom. Ha beszeretnéd fejezni, itt a remek alkalom. Mennyi lájkot ér meg, hogyha leveszem a póló? Minek nekem rendes izom a Donna Bolosó, jó? Olyan vagy, mint Pumpet Gabor, is vár a pornó. Lájkéhes vagy tessa mesa, oh no. Mennyi lájkot ér meg, hogyha leveszem a póló? Minek nekem rendes izom a Donna Bolosó, jó? Olyan vagy, mint Pumpet Gabor, is vár a pornó. Lájkéhes vagy tessa mesa, oh no. Fanyorékba vágod magad, azt hiszed, hogy